Hogyan lettem rendetlen gyerekből egyre rendszeretőbb felnőtt? Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Gyerekkoromban számos oka lehet, hogy miért, de elég rendetlen voltam, nem nagyon érdekelt ez a rend dolog, egyáltalán nem zavart, hogy minden szana szét van, úgyhogy innen indultunk, rengeteg korholást kaptam miatta, de ahogy az évek teltek, egyre jobban, egyre nőtt az igény arra bennem, hogy igyekezzek rendet tartani, ami egyébként nem volt könnyű, komoly feladat volt, elég sokat tanultam is róla, ilyen YouTube videókból, hogy hogyan is lehet meg praktikus, jó rendet kialakítani, rendszert és rendet. De ugye, mivel a vállalkozásaimat, ahogy így elkezdtem építeni, abban nyilván ott is kellett rend meg rendszer, és így a háztartásba is egyre könnyebben vittem be. De hogy mit okoz, hogyha elkezdett az motiválni, és hogy mindjárt elmondok egy sztorit, elkezdett engem az motiválni, hogy amikor kitakarítottam csak mondjuk a konyhába egy kis részt, akkor azt éreztem, hogy úristen, oda nagyon jó oda nézni, és az már adott annyi energiát, hogy folytatni tudtam. És akkor megint egy kicsit. Mert ugye mindenki, aki tudja, hogy egy nagyobb főzés után, az biztos, hogy csatatér van a konyhába, úgyhogy ezt meg kell csinálni. Ez ugye nem csak a konyhára igaz, hanem az egész lakterünkre igaz az, hogy előbb-utóbb újra és újra rendet, tisztaságot kell tenni. Minél nagyobb a felület, minél nagyobb a négyzetméter, ez annál nehezebb, és minél többen vagyunk benne, kisáll a gyerekek, ez meg szintén egy fokozó tényező. De én egy időben valahogy kerestem egy olyan motivációt, hogy mi lehetne az, ami nekem segít abba, hogy én ezt szeressem csinálni, és akkor mosogatáskor eszembe jutott, hogy mit fogok csinálni. Szóval az jutott az eszembe, hogy mosogatáskor nem csak az edény pucolom, hanem az életemnek egy olyan területét is takarítom, és porszívózom, és mosogatom, és bármit, amit csináltam, vagy letörlöm róla a port, ami terhelt terület, vagy ahol szerettem volna elérni bizonyos előrelépéseket, vagy céljaim voltak azon a területen, és ugye nyilván előtte volt egy akadály, vagy bármi, amiért ez nem valósult akkor még meg. És azt is lehet látni, sőt mérni is lehet, meg érezni egyértelműen, hogy amikor rendet rakunk, akkor egyszerűen egy jó érzésünk keletkezik. Tehát a tisztaság érzés, jobban van kedvünk kreatívabbnak lenni. Én például, nem mindenki van, aki a saját káoszát szereti. Én mindenképpen szeretem a tisztaságot ahhoz, hogy tudjak alkotni. És meg rendben, én szeretem a hatalmas nagy felületeket, tisztán felület, és akkor oda lerakni a papírokat, meg a gondolatokat, szóval legtöbbször ez a föld szokott lenni, mert ott van elég nagy tér. Ez vagyok én. Van, aki a teljes rendetlenségben, meg káoszban is abszolút látja a rendszert, és ő meg úgy szeret lenni, tehát nyilván sokfélék vagyunk, de azért a nagyszámok törvénye alapján elmondható az, hogy ebbe a rendbe sokkal könnyebb alkotni, gondolkozni, célokat kitűzni, előrevinni, problémát megoldani, nem problémát, hanem egy feladatra megoldást találni. Úgyhogy a rendnek nagyon jó hatása van ilyen téren. Aztán amikor például nem csak rendet rakunk, hanem szanálunk is, tehát mélységébe teszünk rendet egy évbe, azért egyszer-kétszer elő szokott ez fordulni, megnézzük a fiókokat, megnézzük a mindent, és amik nem kellenek, amit már nagyon rég nem használtunk, azt gyakorlatilag nem gyűjtögetjük, hanem eladjuk, odaajándékozzuk, és a leges legutolsó az, hogy kidobjuk, de igazából amikor kirakjuk az utcára, előbb-utóbb minden általában el szokta vinni valaki, úgyhogy ha még mi nem is látunk benne értéket, lehet, hogy más lát benne, és ez is mekkora királyság. Úgyhogy
És ez energiát is szabadít fel, meg teret csinál azért, hogy egyrészt új tárgy jöhessen oda be, meg új esemény, vagy új ember, vagy új, szóval, hogy energiát szabadítunk ott fel, megkönnyebbülünk, érezzük, határozottan lehet érezni, hogy úristen, ilyen felkönnyülés érzést, és akkor onnantól kezdve az univerzumnak azt mondjuk, vagy nevezzük mindenki hite szerint, hogy oké, akkor itt most van egy vákum, és oda a vákumba, ha jó esetben a céljainknak megfelelő betöltés érkezik. Minél jobban gondolunk rá, és érezzük, és látjuk magunkat, annál hamarabb. Úgyhogy nekem valahogy ez a második, ez nagyon a szívemben van, hogy ezeknél elég sokszor szoktam a papírjaimat is, ugye mindig listákat írok, mindig jegyzetelek, minden, és akkor egy idő után ugye már nem fontosak, és akkor a másik felét akár lehet új jegyzetre használni, szóval, hogy így mindig keresem az újabb lehetőségeket, és aztán pedig egy idő után ki kell dobni nyilván a papírt. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Úgyhogy igazából ez lett volna ez a rendtakarításos témakör, úgyis aktuális, mert év elején újra kezdés, egyes évünk van, ugye, és hajrá! Takarítsunk, meg szanáljunk, meg minden, gondoljuk át, hogy mi az, ami a korábbi videómban mondtam, hogy a kapcsolatainkban ugyanígy kell rendet tenni, tisztítani, böjtölni, takarítani, úgyhogy hajrá, kezdjük jól az évet, mert ahogy kezdődik, úgy folytatódik. Csodás napot! Puszi! Az életfűszeres Kriszti voltam.